Nagy László, csodák csodája. Mennydörgő napfényruhában, hogy a dárdákat elsöpörje, zárókövemet eltörölje, síromhoz angyal nem jön. Csönd van az égen földön, homály van sziklaszobámban, mi lesz, ha így maradok? Szemeim ragyogjatok, kezeim dörögjetek, induljatok meg lábak. Én fordítom a követ félre, csodák csodája, kiülök a sírperemére. Íme az emberfia föltámadt, én vagyok, nem árnék, nem is látszat. Dohányzok, magamon eltűnődöm, ver a szív, kipirkat minden körmöm. Pest s Budatornait megérintem, ó, ha ti is ragyognátok értem. Ne játsszon itt az élet hunyósdit, most húzom fel az időrugóit. Jöjj el, hajnal, te hajnal, tűzzel a kihűlt egekre nyargalj. Füleim a lárma trombitáit akarják, ajkam kenyeret áhít, s halat, és bort, és csókot, mert élek, holtak köztestem ne keressétek. Üres a sírom, ott csak a gyolcsok feküsznek, rajtuk vadpiros foltok, diplomája megcsalatottnak, rikítanak tanulságot a kornak. A bámulóknak hirdetik nyíltan, hogy a kínt, a halált is kibírtam, hogy az enyészet ágai bennem susogtak, s dacból fölemelkedtem. Helyti sugarak, havat csoboltok, ezüst erekkel ragyogtok dombok. Beszakadt a télfeje, széjjel omlott, a Dunán szörnyű halánték csontok úsznak, libegnek lefelé délnek, ütődnek düvel a híd pillérnek. Itt sodródnak a térre virított orgonák, gyenge virágmártírok, s gólyák suhannak fagyosan délnek, vértanúi a nagy merészségnek. Déli árammal érkeznek újak, hiszem, a gondok, bajok elúsznak. Fekete zászlók a nyers habokban, csillagod bánat nagy darabokban. Elrabog, ami rút, ami régi, hinni tudok én, próbálok élni. Télvilágolt az én fejemben, s jaj, én sok mindent elfeledtem. Föltámadva is árván csavargok, csődüljetek a szívemhez dolgok. Sejmes bábját kirágta a lepke, ide szállt, leszök helyes kezembe. Tora piheg, itt remeg a szárnya, itt az első berzsenyes virága. Igaz tulipára szállj le, te pille, vigyázz, hogy sose légy megfeszítve. Engem a jóság fuvalma lendít, nem akarok megbántani senkit. Esedezek fényt a levelekre, boldogságot minden elevenre. Bujkál bennem csodálatos dallam, dúdolok magamnak, jó kedvem van. Állatnak is jó a füvön járni, táncolnak a zsokék, paripái, májszínűek, szürkék, aranysárgák, nyerítve a vidéket bejárják. Rakják halkan légrepesztő lábuk, megzendülni kell zabolájuk. Szélben, fényben susognak a szíjak, tarka dresszek lepkeként virítnak. Rám süt a tükör, az autóablak, rámugrálnak kölykei a napnak. Szaporodása van most van a vérnek, piros ivadékok gőgicsélnek. Csipkefa bimbaja lázzal pompás, gyermekkarján tüzesül az oltás. Turbékolnak orgonavirágok, fuvalkodó lilabegyű álmok. Fentiprúdnak a ropogó fényben, veszélyes szerelem kirúgat értem, sok tünde mozdulat most kísért meg, lábak, a lelkembe léptek. Festett fürtök, árnékotok rajta, most hagyott el engem a nyugalmam. Éget a szerelem, ostoroznak, záporok, levelek megpofoznak, lebegek betöltve tündökléssel, s mit bánom, nappal van-e vagy éjjel. S hullathatja rózsáit a bőröm, konokon az élethez kötődöm. Fájdalmasan ragaszkodok hozzá, átkozott ki tőlem, elorozná. Élői lámmá, sabaktáni, sóhajtoztam akkor az égig, bajosan, s hiába. Égiek, földiek, többé ne csaljatok meg engem. Csillagok, sose hagyjatok cserben. Sok ecetet ittam, sok volt nekem a kín. A látvány, hogy ebeknek száján csüngnek a rongyaim. Nem akarok már emlékezni, emlékeimtől elvérezni, feledni minél hamarabb, úgy lehetek csak szabadabb. S holnap már fehér ruhában, szerelmem, tengerre szállok, ne remegj és ne siránkozz, megtanulni a fényes zúgást megyek a Niagarához.